szárazföldön legyőzték az iszlám államot, nincs már területe, most már engednek a nagyhatalmi érdeknek, és most ebben mehet az Erdogan, és kivonulnak. Trump kivonul, mert nyilván leszarja az egészet. Nagyon rossz nézni, hogy az egész világ cserben hagyja őket. Ideológiailag az van, hogy totál ellentétét képviseli Rojava annak, ami Erdogan rendszere, de másrészt pedig egyszerűen etnikai tisztogatást végez, amit arra fog, hogy Törökországban konfliktus van a kurdok és a török állam között, és terroristának nevezi egyszerűen a szíriai kurdokat. A török kormány arra hivatkozva, hogy a szír menekülteket vissza kell toloncolja Szíriába, elkezdte támadni Rojavát. Ebbe a háborús helyzetbe gyakorlatilag semmelyik nagyhatalom nem avatkozott be, illetve az Orbán kormány egyértelműen a támogatásáról adott tanúságot. Ez a jele annak is, hogy most az Erdogánt fogadják itt Budapesten, és ez ellen tiltakozunk és felháborodunk. Felháborít minket, hogy Erdogan idejön Budapestre, aki egy tömeggyilkos, és aki háborús bűnöket csinál éppen Szíriában, Rojavában. És azt gondoljuk, hogy nincs helye Budapesten. Iszlamisták úgy hiszik, hogyha egy hő vet véget az életüknek, akkor a pokolra jutnak. Mi pedig bízunk benne, hogy ez így van. Merítsük hát bátorságot a kurdnők példájából. A fasizmus egyre látványosabban teret nyer világszerte, és az Észak-Szíriában folyó véres offenzíva része ennek a folyamatnak. Azok az emberek, akik ott átélték a háborút, javarészt azért, mert a terroristákat kellett elkapniuk és legyőzniük. Ebben nagyon nagy szerepe volt a kurdoknak, akik nagyon sokat tettek azért, és az északi területen a kurdok egy önálló tartományt hoztak létre, ezt hívják Rojavának. Rojava egy önszerveződő, demokratikus mozgalomból nőtt ki szíriai polgárháború idején, és ők megszervezték először a kurd lakta területeken magukat Észak-Szíriában, és aztán folyamatosan terjeszkedtek tovább olyan helyekre is, ahol arab többségű városok és települések vannak, és demokratikus tanácsokat alapítottak, kommunákat falvakban, városrészenként, ahol ez egy közvetlen demokratikus politikai modell. Ahol egyenlő joga van a nőknek és a férfiaknak, ahol nincsen kiszolgáltatottság, olyan gazdasági működéseket hoznak létre, ami a szövetkezetiségre épül, az együttműködésre épül, és nagyon sok olyan reformot tudtak létrehozni, ami egy nagyon ideális és optimális társadalmi berendezkedés vetít előre. Na azért jöttem ki, mert semmilyen diktatórikus rendszerrel nem értek egyet, és semmilyen fasisztoid autokratikus rendszerrel, és az Erdoganit ilyennek gondolom. Ez amikor egy ország miniszterelnöke vendégül lát egy véreskezű tömeggyilkost, azt szerintem legalábbis egy alkalom arra, hogy felvonuljunk. Tehát vállalhatatlan, amit Orbán csinál, és tényleg szégyenbe hozza egész Magyarországot. Úgyhogy meg hát Erdogan itt van, nyilván nem fogunk a közelébe jutni, de az biztos, hogy eljut hozzá a híre, hogy itt kiállnak Rojava mellett az emberek. Hát én nem tartom szerencsésnek, hogy ilyen urakkal kvaterkázunk, és persze a dolognak a gazdasági hátterébe nehéz belelátni, hogy hova miért érdemes pozícionálódni, de azt semmiképpen nem tartom jónak, hogy ez itt a látogató úrnak a közelmúltban, meg a távolabbi múltban is meg annyi tette van, amit legitimizálni nem tartok szerencsésnek egyáltalán. Nagyon fontos ez, mert ugye a gyomron átvezet az út valahova, ahol nem tudsz eltévedni. És nincsen ilyen közvetlen kapcsolatunk azokkal, akik így az érdekeket, meg mindenféle ilyen furcsa gondolkodásmódot képviselnek, legalább egymással legyünk olyan hatással, hogy itt soha ne fordulhasson elő ilyesmi. Azonnali berekeztése kellene mindenfajta háborús beavatkozásnak és a háborús károknak a helyrehozása, a kurdok békén hagyása és támogatása, és hogyha valóban a szír emberek visszatelepítése a cél, akkor segíteni Szíriát, hogy a háborúból újra rábra álljon, és ott azok az emberek élhető életet kezdhessenek élni. Önmagában nem
garanciát. A szabadságot és az igazságosságot a népnek kell kiharcolnia. Ha kell az utcán, ha kell erőszakkal. Amikor Rozsaváért állunk ki Magyarországon, a több ezer áldozat és több tízezer kitelepített helyi lakos mellett a saját szabadságunkért is küzdünk. Küzdünk a saját országunkban rendszer szinten elnyomott és veszélyeztetett helyzetben lévő embertársainkért. Azt üzenem, hogy látjuk minden nap azokat a szörnyű dolgokat, amik ott történnek, velük vagyunk, megtesszük itt azt, amit meg tudunk tenni, és mondhatnám, hogy imádkozunk, de hogy hogy nem tudom, hogy kell ezt mondani, szóval velük vagyunk. Ez iszonyú nehéz. Tehát elképzelésünk nincsen. Nekem nincsen egyszerűen arra képzelőerőm, hogy kigondoljam, hogy mi történik velük, mit érezhetnek valójában. Úgyhogy én nem osztanék innen a békés Európa közepéből tanácsokat a kurdoknak. Egyszerűen ez szerintem nincs erre nagyon erkölcsi alapon. Hát veletek vagyunk, srácok, mit mondhatnék? Azt üzenném, hogy bocsánat és kitartás. Miért kérsz bocsánatot tőlük? Azért, mert azt gondolom, hogy az Európai Unió sem úgy áll ki Rozsava és a kurdok mellett, ahogyan ki kellene állni. Nagyon szeretjük őket, és nagyon fontos, amit csinálnak, hiszünk bennük, és példát mutatnak nekünk. Őrizzék a lángot mindenképpen, mi szolidárisak vagyunk, tesszük, amit tudunk, a történelem és a világ népei az ő oldalukon állnak, még hogyha a világ diktátorai nem is.